Vagyunk egy újabb kis vloggal. Most végre ezzel a szépséggel megyünk. Hát beteszteljük, milyen így a gurulás hóba. Hát azért nehéz volt föltolni, csúszik rendesen, de ja. Majd kiderül, hogy milyen. Úgyhogy nyomjuk. Na, menjünk. Úgyhogy, ja, kiderül, hogy milyen. Jónak tűnik, de ja. Új, ha. Ó, finoman. Jó, ez majdnem szakadékba esés lett. Azt most nem ugrunk el. Júj! Oké. Jó. Így lehet ereszteni. Ezt is csak óvatba. Jézus! Hát, ennél jobbra számítottam. Ó, itt csak kéne beesni. Jó. Fel kéne jutni. Jó van. Remélhetőleg jó lesz. Úgyhogy, ja. Gyökerek azok. Gyökerek. Úgyhogy remélhetőleg annyira sok itt nem lesz. Ami zavarós lenne, itt pont van. Nem baj, valahogy kikerüljük. Jó. Új! Highline kellett volna. Júj! De szép. Menjünk le. Azt a rohadt. Most ide jövünk majd. Föltoljuk. Aztán meglacsézzük, mennyire lehet. És ja. Remélhetőleg racsézható ez a rész. Az a rész, hát ezt tudja fene. De ja, remélhetőleg jó lesz. Úgyhogy fönt Ali. Második kör. Megnézzük, hogy ez a szépség mit csinál ezen a pályán. Úgyhogy nyomjuk. Isten légy velem. Na menjen. Jó. Pék. Amúgy, ami már rossz. Itt még legurulunk. Így mondjuk fékezünk. Jajha. Ilyet fogunk csinálni. Jaj! Ez egy nagyon jó bicikli. Stabil, játékos. Nekem kell megtanulni biciklizni. Ezt még le kéne tisztítani. Ja. Hát nem szedett le sokat. Nem baj. Jó volt ez. Folytatjuk Győrbe. Sú.